Nem igaz! Kóstoljál! Aj, nagyon hiszek, úristen! Nem igaz, Nénuska segít! Fővárja! Bazd meg, ne hiszek a kurva! Szabad meg! Várjál, Eti! Neked lila... Várjál, mindjárt meg. Neked lila lámpujad akkor. Barátom, van a lábam neked. Lőj levet róla. Lefogy a lábam. Eti, nézzek nekem milyen lila a nagy lábujjam. Nem nézzek kell! Menjél be, fogtál! Basz meg! Mondd meg! Hát nem igaz! Ez mi azt mondja? Nem azt, hogy hideg, lefogy a lábujjam és kivasztottam, nem bírálom. Ezt ad be! Ilyen megeszi az összeset. Ilyen meghúzza. Ez a fájdalom kicsit.